Sziasztok! Biztos nem gondolkodtatok el rajta, hogy miért nem érkeztem szerdai frissítéses videóval, hát baromi nagy, nagyon, baromi lényegre törő leszek, és konkrét. Erről nem lehet tartalmat készíteni. Én nem tudok róla tartalmat készíteni, illetve akarhatnék róla tartalmat készíteni, de hát az most még egyelőre várat magára. Ezért csak földobom a kérdést, hogy mit szólnátok, hogyha nem is tudom, mondjuk annyi minden újdonság támadt itt a játékban, amiről gyakorlatilag nekünk régebbi játékosoknak, és ezt most nem azokra gondolok, akik már 10 éve játszanak, már azokra is gondolok, akik 2-3 éve. Tehát halvány fogalmunk sincs, hogy most már hogy néz ki mondjuk a játék elején, meg ilyenek. Én arra gondoltam, hogy ugyan már van egy új kezdet sorozatom, viszont arra gondoltam, és ez szöget ütött a fejem, hogy mi lenne, hogyha közösen velem együtt itt a magyar szerveren tolnánk egy újabb karakterindítást. Én nem gondoltam nekiugrani egy lifetime karakterrel, mert azért az nekem rengeteg idő, meg energia, meg egyebek, de arra hajlandó lennék beruházni, hogy itt az első 10-15-ös szintet azért így megüssük. Úgyhogy ha erre nektek van kapacitásotok, hogy ezt így velem végigcsináljátok, már nem kell mindenkinek új karaktert csinálni, ha én csinálok, csak nézzétek velem végig. Tehát, hogyha esetleg ti láttok ebben fantáziát, akkor arra kérlek benneteket, hogy mindenképpen írjátok meg. Továbbá szeretném jelezni, hogy most szombaton, tehát 5. hó 11-én délután 14 óra 10-es kezdéssel a DR szerveren várok mindenkit sok szeretettel egy élő adásra, amelyben túrázni fogunk, mini játékokkal is készülök, szépségverseny lesz, meg minden anyám kínja, ami csak elképzelhető. Tervezek valamiféle szerepjátékot is, de az nem olyan lesz szerintem, mint amire ti gondoltok. Úgyhogy ezt egyelőre még jegeljük. Hogyha egyéb információkra vagytok kíváncsiak, akkor a csatornám közösségi menüpontjában ezt megtekinthetitek egy poszt formájában. Ott minden részlet le van írva egyébként, hogy minek kell beöltözni, milyen kategóriákat választottam, stb. Tehát ennek mindenképpen nézzetek utána, mert különben nem lesz értelme, és nem fogjátok érteni a túrának a témáját. Na, egyébként kint van Instagramon is a posztot is, megnézhetitek, úgyhogy javaslom, hogy aki el szeretne jönni, mindenképpen nézzen utána, különben tényleg fogalma nem lesz róla, hogy mi az értelme ennek az egésznek. Na, de viszont térjünk vissza a frissítésünkre, mert hogy az van, hogy azt írta a Pixel Paci, hogy célunk a játékélmény finomítása és az elbeszélés magasabb szintre emelése. Ebben a frissítésben a következőkön dolgoztunk. Az egyik legelső küldetés, amelyben Ten kéri a segítségedet Loretta felkutatásához. Egy másik küldetés Jorviki utazásod kezdetéről, amelyben megismerkedhetsz Thomasszal, Mrs. Holdsworth-szel és Jasperrel. Szindrát közelebb helyeztük a Morlandi stálóhoz, hogy az új játékosok könnyebben megtalálják, amikor meg kell ismerkedniük vele. Készülj fel a vadmacska versenyek vizuális átdolgozására, intenzívebb versenyszellemmel és egy jellegzetes magával ragadó témával. Tanügetés. Ha már eleged van a könnyűgetésből, csak ülj le és élvezd a lovaglást. A tanügetés funkció egy szinthez kötött jutalom. Akkor válik elérhetővé, amikor a ló elérte a 4. szintet. A tanügetés mind asztali gépen, mind mobilon a körmenüből indítható. Az asztali gépen a tanügetés funkció úgy is indítható, ha lenyomod a kontrollt, miközben a lovad üget. Ha a tanügetés aktív és vissza akarsz váltani könnyűgetésre, nyomd le újra a kontrollt. Tehát jó van, de ez nem úgy volt, hogy ez csak azokra vonatkozik. Jó. Nem úgy volt, hogy a jár sétával különleges mozdulat elvégzéséhez. Ügetésbe kell lenned a tanügetés elvégzéséhez. Jó. Aha. Jó, oké, így már értem. Tehát így most már lehet tanügetni. Na, nem így. Kubeti. Na, így. De, most mi van? Na, azért mondom. Hát az Isten áldjon meg. Na.
Végül, de nem utolsó sorban remek hírünk van, a lovak oldal most már magyar fordításban is elérhető, nézd meg! Hát jó, majd lesz időm, megnézem. És ami még érdekesebb, jövő héten érkezik, porold le a cowboy csizmádat, mert a vadnyugati tábor diadalmasan visszatér az amerikai saddlebred-del együtt. Nyerek be mindenki! Hát én már előre látom, hogy rettenetesen siratni fogom a Starcoin készletemet, de nem érdekel egyébként, mert végre megint vertek egy új lovat, amivel majd szórakozhatok edzés közben. Úgyhogy lehet számítani majd egy edzős live-ra, megpróbálom majd megtartani a lónak a szintjét legalább addig, amíg nyomunk egy rohadt edzős live-ot, mert az már olyan régen volt, hogy már nekem is hiányzik, és nagyon kíváncsi vagyok erre az új lófajtára. Szerintem egyébként kettőt legalább bezsákolok belőle, de még nem tudom. Ezt majd megbeszéljük. Na, srácok, mint mondtam, erről sajnos nem tudok most nektek tartalmat készíteni, ezért csak nagy vonalakba tudtam elmondani. Amennyiben érdekel benneteket ez az újabb projektem, amit igazából tényleg nem tervezek véglegesíteni, csak tényleg itt az első szinteket szeretném vele megcsinálni, mert tök fölöslegesnek tartok egy újabb karaktert fölrobbantani. Viszont az érdekelne engem, hogy tényleg benne lennétek-e, mert viszont akkor ezt egy kicsit másképp szeretném elkészíteni, meg beindítani, meg egyebek. És arra gondoltam, hogy jobban bevonnálak titeket, például névválasztásban és egyebekben, de ezt majd akkor fogjuk megbeszélni, amikor úgy döntök, hogy ezt most már tényleg érdemes lenne megcsinálni, és hogyha másért nem, tényleg az első 10 szintért szerintem megéri, akár egy élő adásban is egyébként nekirugaszkodhatunk, mert szerintem nem rossz. Vagyis hát nem rossz elfoglaltság lenne, úgyse nagyon csináltam ilyet mostanában, úgyhogy szerintem ez is nagyot lendítene kicsit most az életkedvemen. Úgyhogy ez a része már csak rajtatok múlik, hogyha szeretnétek, hogy nekiálljunk egy ilyennek, akkor mindenképpen írjátok meg nekem. Meg hát majd fogok ezzel kapcsolatban közvéleménykutatást is végezni, de nem most. Na srácok, köszönöm, hogy velem tartottatok, szombaton legyetek itt minél többen, vasárnap pedig egy érdekes dologgal készültünk nektek többen, mert hogy többen vagyunk, úgyhogy hamarosan láttatok majd egy érdekességet, és nagyon remélem, hogy tetszeni fog nektek. Egyelőre még csak spoiler lesz, de később talán még belecsapunk a lecsóba. Köszönöm, hogy velem tartottatok, további kellemes hetet nektek, és legközelebb találkozunk. Sziasztok!